Még azt mondják, sem Moszkvon, sem Széken. Várónének nincsen olyan, mint néken. Hasonlom Széken a hordó bágy partja. Ott eszem iszom én, a hunkedben tartja. Nem akarom vezérül hüllegen, nem akarja rész kolombját megrázni. Idegen szagot élet a mezőben, számadóját viszik a termetőn. Szürke ujján Kolombia szól a vén. Barlok is jár, üzent nékem a héten. Ne üzenged, barlok is jár, én hozzá. Ha még legény a faluban válasszál. Oda lenn a kadarcs mellett, három lyukon hatott ellen. Van már lyukon, van bárányom, szerető is 13. Íg a cserepes teteje, komízáros róla bennem. Vírrel borog fel a szemek, hogy ki nem jöhet belőle. Vagy két hete, vagy már három, hogy a számadómat várom. Ahogy jön már, ha jól látom, azon a fakószom állom. Jó napot, édes bolytárom, van-e károm, amint látom. Nincsen károm, de nem is lesz, míg e falka kezem el lesz. Megkérdezi a boltártól, van-e húsod a bográcsban? Hát kenyér a tarisznyáron. Nincsen húsom a bográcsban, sem kenyér a tarisznyában. Fogd meg azt a vezérlőt, vagy azt a fekete szemüköt. Vírre legyen a kutyáé, húsa meg a folytárjáé. Ha kérdezi a gazdája, hová lett az űrjószágon? Kutyák itták meg a vilit, zsidó elvitte a bűrit. Ugat a kutyám a rajnal, jön a szeretőm a barna. Ha barna is, de nem cigány, szeret az ingem igazán. Ez a fejős de félig van a tízítés rocskája, bevészi a gazdapit barát. A gazdasszony kelemben így rá, egy-e onnan viszik, de jobb a
az asztal csak az a jégája. Hogy a nap jó, hogy a mit gondoltunk, ezt a jó házat jelent a nyár. De anyókkal nap a jó házat volt, mert a jó ház a jónak bolondja. Hát a nyáron miért nem termet kellene, mert az Isten mindenben a mester. De még azt mondják, jön a mocka, hássa a termetnek, hássa meg a jó édes anyának, de nem annak az, mint magyar fogának. Hely, hássa meg a jó édes anyának, nem annak az, mint magyar szeretettel köszöntöm Önöket a Magyar Kultúra Napja alkalmából szervezett rendezvényünkön, és hát átmenetileg ugye mi is bezárni kényszerültünk egy-két hónapra, de az nem volt kérdés, hogy ezen a napon ki fogunk nyitni. Mindenki által közismert, hogy a Magyar Kultúra Napját 1989 óta ünnepeljük, és hát ekkor emlékezünk nemzeti imánkra, a himnusz születésére, és hát egész pontosan 1823-ban, vagyis 200 éve tisztázta Kölcsey Ferenc csekélynek igaz kézilatát. Úgy először megkérem Önöket, hogy énekeljük el közösen a kérdőszak. Mégis inkább a költészet misztérium által kísérli meg a kék eget átkiáltani. A múlt és a jelen, az élők és a holtak, Sinka István és a mai kor emberek között. Sinka István 1897-ben született Nagyszalontán. Apja, nagyapja, és ameddig a családi emlékezet visszamehetett az időben, a korábbi sinkák is mind rideg pásztorok voltak. Ezt a hivatást hagyták a korán árván maradt gyerek Sinka Istvánra is. Élet első 40 évét a vihari pusztákon töltötte, egész évben kivelve az urak nyájai mellé. Világképét, életszemlélet és természetesen költészetét is meghatározza ez a nehéz élet. A kiszolgáltatottság, a puszta földönhálás az égbérrel fölérő konvenciós kenyér. Keserű, füstű, kórótűz mellett olvasta a filléres Petőfit, és az ő példája sugallhatta neki, hogy fejét fölemelve a pusztai emberek szószólója legyen.
A 30-as évek közepén szinte egyetlen láthatatlan intésre szólalt meg a magyar paraszti világ fölött egy sötét hangú zenekar neves szólistákkal. Fülep Lajos, Ijjés Gyula, Kodolányi János, Féja Géza, Ernei Ferenc, Nagy Lajos, Szabó Pál, Veres Péter és még sorolni lehetne a neveket. Témájuk egyáltalán nem zenei téma, hanem annak a 3 milliós földtelen szegény paraszt országnak a számbavétele, amely eddig fehér folt volt társadalmi térképén. Márha lehet fehér foltnak nevezni azt a sárba, grófi és püspöki uradalmat cselédházaiba szorított életformát, amit a félfeudális rend, mint kutya nyakába a koloncot a 3 millióiba akasztott. Ekkor hallatja először hangját a bihari pusztákról sírva Isra. Szószólónak indult a fekete bojtár, maga sorsát mutatvány, hogy lásson föld alatti pokolba, aki látni akar. Mert a verseiből egy olyan réteg áramlik költészetünkbe jóformán a föld alól, amelyről Simka előtt senkinek nem volt szava. Ha van a költőben erő, ha a költő nagy költő, akkor felülemelkedik minden iskolán, minden formavilágon és minden izmuson. Simka nagy költő, népi klasszikus. Nem volt még itt a magyar földön senki az aluljöttek közül, aki tisztább és eredeti hangon szólalt volna meg, mint ő. Amit Simka felhoz a magyar életből és a magyar lélekből, de még a nemzeten túli szegény paraszti életből is, az egyedülálló a mély és eredeti népi valóság. Simka hangja az 1000 éven át megnemesedett népi fájdalom, letisztult népi ízlés és szépségfogalom. Előttünk áll a magyar mélység legelső költő küldöttje, aki már nem csak azt hozta ki a népből, amit a felszínen mindenki ismer, hanem azt is, ami a lelke mélyén rejtőzködik. A népballadák tiszta hangján énekel, szűkebb és tágabb hazája nincstelenjeiről, névtelen juhászokról, nyomorban élő béresekről, parasztok, cselédek mindennapi tragédiáiról. Keserű szavakkal, kisemlizett, fekete sorsokkal jönnek, akik téli harmaton fekvő éhes társukat szemelték ki szószólónak maguk közül. Az ő nevükben lázad, panaszkodik, vádol Simka. Fekete énekek láncából fonódik műve, s a pusztai örömtüzeket is gyújt néha nap, örömtüzének keserű kóró szava van. Ha egy-egy sorstársának nagy kedvéről ír, az csak azért teszi, mert versének hőse ingyen szülkét talált a legeletlen fűben. Simka, noha végig magányos maradt, kéretlen teoretikusok kezére került, akik a tulajdon érdekeik ellen is kijátszották, olyan eredménnyel, hogy annak a költőnek, aki a legmélyebbről jött, a nagy történelmi vízválasztó idő 1945 után 20 évig elhallgatás lett a sorsa. Acél György kozmopolita művelődés politikája csak ilyen tessék-lássék félnyilvánosságot engedélyez a méről jött népi költőnek. Simka István 1969. június 17-én hosszantartó, súlyos betegség után itt hagyja el földi világot. A farkasréti temetőben a református egyház szertartása szerint helyezik örök nyugalomra, csendesen, beszédek nélkül, végakaratának megfelelően. Hogy mi a célunk ezzel az estel? Túl egy embertelenül nehéz életen, túl a megszenvedett, pihentető halálon, az új nemzedék tanulsága és öröme kell, hogy legyen a hajdani bihari pásztor gazdag szellemi hagyatéka. Este hol már késő este, pásztor tűzek égnek messze, messze, messze más határon, az ott földi rólosságon. A faluban minden csendes, még az éj madár sem edzes, már a nap is lemenőben tüzet rakott a felhőben. Énekeljünk. Íme szép este van. Leng az ág,
kék füstje kavarog a pipámnak, s most élnek a holtak is. A puszta mesél. Apámra, falumra, anyámra emlékezem. A tenyérnyi földre, a kis juhász bunyóra, ahol béke nélkül is béke volt. Az én apáim 100 évig csak bolond, szép arccal álmodoztak. 100 év után engemet áldozatnak adtak, hogy fussak, s daloljak az esti szélben, angyal faragta furgján. Születni szalontán születtem a Nagycsegőgyi utcába, a Bozsárféle házba, abba a szobába, amiben Módos Zsuzsa nagyanyám meghalt. Az anyám elmondása szerint a legkülönösebb dolgok történtek velem, amikor születtem. Így mesélte el. Este volt. Szél fújt, esőcseppek suhogtak. A kis kertkapuba két rongyos gyerek szírdogált. Anyám kiment, bekísérte, megvacsoráztatta és lefektette őket. De éjfél tájba újra sírt a két vándor gyerek. Anyám felkelt, hogy megvigasztalja őket, nem találta sehol. A sírás most már a félszerből hallatszott. Fogta a mécset, és utánuk ment. Senki és semmi. A sírás most már a pallásról hallatszott. Anyám felment a létrán, bevilágított a pallás ajtón, és bekiabált neki. Gyertek elő, gyerekek! Semmi hang. A pallás ajtó lecsapódott, a mécs elaludt, anyám pedig végig zuhant a létrán. Mikor magához tért, látta, hogy a kis kertbe tenyérnyi rózsákat nyitott ki minden szál krizantén. Ekkor hazaérkezett apám is Gyuláról, betámolgatta anyámat, és én a szoba földjére rögtön megérkeztem. Apám még leszaladt a kert végébe, hogy átkiabálja az öreg kalmárnét, hogy segítsen a szülésnél. Az jött is, és elmetélte a köldök zsinóromat. Elég hosszúra sikerült. Ezért nekem 12 éves koromig kettő is volt abból a valamiből, amire az angyalok is csak kacsingatva néznek. A születésem után anyám nem mert egyedül maradni, így apám egy kedves pajtásával, Szemes Mihállyal minden este hazajöttek, hogy elfogják a két vándor gyermeket. Mert 3 hét múlva újra sírtak. Előbb a kertkapuba, aztán a palláson. Most nagyon szerencséjük volt, mert anyám a kémény mögött egy Vining lekvárt talált, gondosan betapasztva a pallás tapicsába. Megörültek.
lelitték. Akkor látták, hogy én a bölcsőből eltűntem. Az ágy alatt találtak meg, kibontott pólyával. Aludtam, mint a tej. Ezután már nem sírt tovább a két vándor gyerek. Messiás bölcsőmet fából faragtak az én apám, és keserű szájjal sok-sok éjszakán át beszélt a holtfának, és mondta anyámnak így: Ringos, ó, ringost hát furcsa fiunkat, ki majd a fényes egek fölé néz, jobbágy bölcsőjét énekelve, melyből úgy nőtt ki, mint erős hűtőzből a ragyogó lóvő. Ringasd, ó, ringasd, hogy most még hadd pihenjen erős markunkon így, állandóan, előttünk. Mert ha kísért a hangos világban, úgy is elnyeli köd, barja tűz, eneti csillagolás. 5 éves koromig apámat alig ismertem. Kinnélt a pusztán egész télen át, szigorú szemmel mérte sorsát, s ritkán jött haza, hogy bőrszagú bundájában beleölelje. Mondták, nagy karám védte őt is, akár a nyugok, ha hószár állt a tájon. A Tisza uraknál kapott kevés kenyeret, és még adott nekünk is. Néha, ha elmosta kedvét a csendes, örlő élet, most olyan eltűnt. Fellázadt, indulata hömpölygött, mint az árvíz. De megmérte magát. Hova fordulni nem volt. Így vihar csendjében lassan elsüllyedt. Kicsi juhász gúnyó, ölelgeti vihar. Onnan jöttem én a népem álmaival. Az én Istenemnek van is én rám gondja, kísér egyikről a másik szemétdobra. Aztán elsuhan mellőlem a ködbe. Azért vagyok így rúgva és leköpve. Hiába dolnak a nyárfák, a tücsök árnyéka is hiába villany, és hiába festi sárgára az árpát a nyár, nem nyughatok. Amint van egyetlen nyom, hős kis botom, kézbe fogom. Száll le a nap, így segít, hogy ne lássanak. És amikor a nagynyáját után valamikor szélbe bomlott az apám fürtje, most az útján, a nagy úton, én itt bolyongok, de nem úgy, mint ő. Én már akár a két szemem ki sem issam. Jó ez az út. Itt árok is van. Ki látott már olyan pásztorbotot?
aki még a pásztor dalol gyökeret vert, földbe állott, a belsejéből hangok jöttek, s a fölhasadott kirázott. Én az én alakjaim is meghaltak már. De annyi terhe maradt mindnek a síron fölül, hogyha én nem szólnék följajdulva, mindnek zokogna a nyelve. Lágyan sírjatok, esti sípok, most magányos vagyok, mint a hold. És megszólalnak bennem a sípok. Éjjj bogázsong, bocskor süttyog a pásztoré. Ezer ideggel él a lomb, s a nádasból az érszaga keserű, mint népem szava. Egy nap a bósai major árkán legeltettem. Csendes, langyos délután volt. Megszakasztam. Átugrottam át a határárkot, és megindultam befelé a majorba, hogy iszok egy jót a kúton. Ballogtam be a kút felé, és már előre nyeltem a friss vizet, mintha már innám is. Benn az udvaron egy öreg fészer alatt darálókő állott, és egy faros melyes menyecske forgatta a követ. Az öreg nappa meg a tornácon ült, és két karján ringatott egy szundikáló kisgyereket, és dalolt lassú, mély, monoton hangon. Fején a fekete felkendő félre csúszott, s a bennülő öreg szemei messzire révedeztek az elhagyatott tájon. Nézett az öreg mámé, és dalolt. S a darálókő mormogása egyéve nyűlt a hangjával, az elhagyatott majorban. Beálltam a kútkálába, felfúztam a vezet, ittam. Utána lassan eresztettem vissza a kútostort, mintha arra vigyáznék, hogy a veder ne nagyot locsanjon. Pedig csak hallgatni akartam az öregasszonyt, mennél tovább. A bőröm minden kis likacsa megborzongott. Úgy éreztem, mintha az én szegény kis öreg nagyanyám ülne ott a tornászon, s a két karján engemet ringatna, hogy pihenjek el a világ elől. Mintha csak az ő megfutott útjainak messzeségével, szomorúságával és gyötrelmeivel hallgatna most engem. Alig tudtam mozdulni a kúttól. Még a pipámat is elővettem. Megtöntem. Rágyújtottam. Lassan. Hogy mennél több időt töltessek el ott. Mikor mentem visszafelé, leemeltem a kalapomat feléjük. Úgy köszöntem nékik. A menyecske a fejével visszapiccentett, és hosszan utánam nézett. Megfoghatatlan erő markolgatott belül. A nap vörösen lángolva csúszott lefele, a kis csengőm szavai pittyegtek a legelőfalka többi pergőivel, és hátam mögött a kongó üres majorban
egy kopott tornácon, a fekete öregasszony dúdolta az árvaság altatóját. Este már nem dalolnak a kúknál, már halkak és csendesek. Nem hallják a rigófütyült, nem bánják a mord eget, előttünk hosszú, kínos út áll. És én, te, minden együtt verjük testükbe a szeget. De egyszer elindulnak, mint az árok, és én intek nekik. Vezéretek vagyok tele titokkal. Én az ember, a volt arató, a mindig kisemmizett, ki ura előtt többé nem dadok, csak megyen előre hóri-hormas fejjel, és a puszták kutyáinak egyszer ennivek. Végtelenül magam vagyok, mint a névtelen csillagok. De még így is fejedelem lehetnék, a seregem nem volna néma, mint este a fénnyel küzdő életke. Az is szegény, tűri a rosszat, hang nélkül magába roskad, két szárnyával lángelőt verdesik azt a temetőt, amikor a láng érte nyúl, halálos csendben belé. Így tesz lám az én népem is, megváltanám én vélem is, de megváltásom elől mind a semmibe menekül. Rongyos fejedelem vagyok, rúgott póroknak dalolok, bika szarvából a dudám, fúvok a seregem után. Zendői puszta, ébredj halom, mert egyre nagyobb a fájdalom. Zendői, néma ezredem, így vagy megcsart fejedelem. Zendű, mikor tavasz játszik, mikor a bodza virágzik. Egyszer egy délelőtt nekiereztettem a falkát, menjetek, ameddig akartok. Átmentek a barlódi határárkon, és nekijeredtek a püspökföld sima pallag világának. Csak a nagy kerek él, a csikót anya állította meg őket. Akkor torkigették magukat, és én beterítettem őket egy bokros fagonyba, és ott elfeküdtek. A lakatlan csikót anya között a szél, a semmi, a csend hangja rémüldöztek. Csak át kellett mennem az éren, és már benn voltam a csikótanya udvarán. Kövér, laboda, gyep és lepce borította. Leültem az egyik fatövére, hátam nekivetettem a fatörnök, és belehallgatóztam a szélzúgásba. Úgy tűnt fel, mintha a pósai fekete öregasszony dalolna. Én ültem csak, és rágyújtottam, és szállt, csavargott az ér felett kéken a pipafüst, és elnéztem, miként vészel a semmibe. Úgy, mint ahogy én veszek majd el, gondoltam. És abban a pillanatban
kibomlottak előttem a versalak. Elővettem a tintaceruza csutkám, a csizmám szárát jól letöröltem a szőröm ujjával, hogy szépen ragyogol rajta a betű, és odaírtam fel a verset. Ó, szájpipám, drága füstje, dohányom foszló ezüstje, slengj messzi a puszta mélyén, hogy futhasson a lelkem véled életemnek tűnt lepkeként, tovaillanó reményén. Itt, Balmón, a Csikótonyán, 17 szilvafa hajlatán, sír az eső vőlegénye, én a szállásszagú bojtán. Ki puha talpú kispulinak, Isten mégis a szemébe. Ó, szájpipám árva füstje, dohányom bomló ezüstje, s ringas rövid ifjúságom, amit a kerekérben 9 varjú szeme láttál, úgy foszlik szét, mint az álom. Nem kellett kilódni a versen, jött egyszerűen. Ott voltak a szilfák, szállt a pipám füstje, gulni a kispuli ott feküdt a szűrömön, s forró kis puha talpa volt, előttem pedig a kerekér húzódott. A vers leírása után olyanná váltam, mint a felleg, ami amután, miután kibocsájtotta magából az esőt, felhővé vált. 10-szer, vagy 20-szoros elsuttogtam bele az érbe a verset. Tudtam, hogy a pósai fekete öregasszony altatójából született. Aludj hazám, Bihar. Tájad mezőivel birkózik az este, és a szállandó por. A nyáj hazaindul. Most látom utolszor, amint távolodik síró csengőivel. Virít a tökvirág, én bolyog a borza. Nevel őket hazám, vénységes magyókám. S ha soha se tetted, most vess egy jó szót rám. Ím sürget az este. Kér a sárnak fogja. S mondd el én, Biharom, volt-e már fiad, aki annyi könnyel jött itt át a lejtőn, bölcső dalt dalolva felejtőn, s bolyongötte körötte alkonyat, itt ő kísérték hosszú véla árnyak, míg a nagy rónáidon állt, vagy tova fáradt. Az esti kolompok, bolond kis nyelvek, de imádkoznak, és énekelnek. S míg ő nyerekben szamárháton átszamorozok a tájon, én dalolva a sírokra hullok, mint szent golyója egy háborúnak. Nagyanyáim és szép anyáim lelked volt nekem pusztán, hogy keljek fel a virágok közül, induljak el a dalok jussára, hagyjam magára nyájat.
mert felőlem az rendeltetett, hogy vihar fújja meg a számat. Ráthagyom a kaszakövem, rád a tokmányom is. Átal megyek a grófok kesztyén, át ókánom is. Te meg, még a hátad görbül, tartsd meg a követ emlékül. Én elmegyek. Isten tudja, miért csal a nagyvilág. Legyen tiéd mindezképpen a szél és a favirág. És amikor bánt a bánat, suttog csak a favirágnak. S ha kútvizét a szár szomja issza, öntsed nyeletet a földre, hogy hadd győzzön, sénkapista. És ahány kortyot iszol, áldjon meg az Isten agyiszol. Áldjon meg tojótyúkkal, 63 ősz után is, játékos tavasszal. S ha nem találkoznál többé, áldjon meg mindig, és mindörökké. Pár nap múlva, hogy fazekas nálam volt, beszéltem kívül belül a házat, hogy még egyszer utoljára nem befegyem, akkor meg Salaim is kaptoppant be hozzám az én régi voltára. Hallotta, hogy meghalt Piroska, és hallotta, hogy elkészülök a tájról. Eljött hát hozzám, hogy búsuljon velem. De eljött azért is, hogy ha már elmegyek, azt a kicsi pulit, amit valamikor ő adott nekem, adjam oda neki. Ez a kis puli volt a Szizi. Odaadtam neki. Nehezen indult el, de aztán mégiscsak elment. Néztem utána, megrendültem, mint aki temet valakit, akit nagyon szeretett. És ahogy elkanyarodtak az utcasarkon, még sokáig ott álltam a léckerítés előtt. De aztán úgy gondoltam, jobb neki a puszta, a szabadság. Ki tudja, hány éjszakán át ordítozott a csillagokra, míg elfelejtett. Ma már sehol sincs. Valamelyik árok partjába simult. De van. Az utolsó szó a kutyámhoz színű vers, neki szól. S ha úgy álmodom, hogy a vihari pusztákon bolyongok, mindig látom a Szizit, fut felém, hegyes a füle, mint a tűn, s lompos nagy szőre, lobog a szélben, boldogan. Próbálj aludni hűjében,
Ne sírasd a holdat, a hold elmegyen. Feküdj csak nyugton kunyhom előtt, s csattogtasd a fogat, ha erre szár arany potrohódongó muzsikával. Most búcsúzunk. Álmod fölött én virasztok magam, aki megvédem alattad az utolsó küszöböt. Reggel aztán futhatsz a szélben, szagrászó óra lényelében nem jössz már, a húl az alkolat. S nem csaholsz, ha megszólal a torony ablakának ürtös szava. Próbálj aludni, ülj ebben. Még most árnyék a bánat csak, mely rád szakad majd, s őrjönk a szemeden. Elkopik haj, időbe sodorva eddig életed, s csetelre botolva keresed a visszafutó ösvényt. Vakkangasz károdó téli varjok fele, vagy elvadult fejedet csendbe fúrod. Ó, hol állsz meg vajon? Te lángoló darazsak hordják szét szíved, még fölötted víjogva harcolnak dögevő madar. Próbálj aludni, ülj ebben. Ez lesz számodra az altató, a szép éjszaka. Meg nyugtalan lelkem mellett, a végterembe megyek. Még az álmomadát is énekelhetek gyúrnak. Egyik párról, másikra szám. Hát olyan árva, mint én, hogy ne bújtókon a szem. Elszaladt az arany buja, nem szól már a csengő arja. Csak elmaradt a karámba, ez is beteg fáj az álmod. Én is vagyok olyan gulyás, nem várok a látom én más. Sorban jel az én gulyás, gyönyörű árva víróban. Kinek szántom a földemet, ettől várom e védelmet. Az erényem csak szerelem, gyere babám, fogyasz vihar csengében, mocsarak hátján várt engem sokszor nyárszerű márkám. Este,
mikor a szúnyog fűbe szállt. S míg én álmodva holdra nézett, tócsa csobogott. Lengett a káka, kutyám nagy nyelvvel vizet lötyölt, s a zöld érben bátor szamalomrába méregett a végkarencsét. S hogy megérkeztem, kedvesem azzal töltötte idejét, hogy korpából főzött ciberét. Majd magát ölelni hagyta. Szamaram megmegitatta a jó lélek. Na, az dráma kincs. És tűz lobogott a puszta mesét. S ott, ahol nincs semmi újság, az örök kaszálon júniusban égette nagy piros szomjú szánkat, ezt a mennyei korsót. És még én öleltem, kedvesem súgra. A pásztorkalap neked jól áll, és így szebb vagy te a falunknál. De nem tart semmi ám örökre. Így virágámon letörött le. Csukott szemhéjú pásztor azt, hogy mindenhol besék öreg, ami a rosszat szól. Csúta vár, hogy csöppmátkámot este virágot szór az uraság. S még én bajlódok a nyájjal, ezer éves fűszfák alatt nevetnek rajta, pólik költő, hogy erdő háton ringott a bölcsök. Ám a tejfehér hódolat búcsúból nekem is szaladt. Csacsim, hát elővezettem, és ügyes kézzel, pohos hasán áttettem az általvetőm. Köszöntem hulló hanggal, és indultam útra erdő. És útközibe évekre rá szállott a hív, hogy csöppmátkám csúfolt feje egy ablakon tenyérbe. Értem. Vakon. Most nincs köröttem egyéb jóság, csak az örök múlandóság. Hajam is dongja sárga mély, ki virágporol, ha megül engem tovább repül, így viszi hangom illatát, s vele ingók is ágra bűn. De visszahogul rám, mint az árnyék, s volt mátkám elől, eltakar. Az meg pedig jön, és bután virágot szól csacsintán. Nyárnától hívettek rendből valami, bár az emléke megmaradt. Orvosbográcban birka hús főtt, s egy sárga képű öreg juhár bóviskolt a bogrács előtt. Ifjú bajtársaim bort is hoztak, tambura is fengett az ében, s míg az öregek álmodoztak, mi táncoltunk az égzengéttel. Messziről villámlott az ég, a borban egy tört élet fájt, s
a tűzsüstjén imbolyog a barna csíkként, a képbe száll. Ma már oly messze világ, és úgy tűnik az emléke is, mint a folyó habjai, ha elmerül az őszi világ. Őszi úton sok fa levél, megy azon egy ökrös szekér. Tatár Imre fekszik rajta, a tehenet hatisandára hagyja. Hat a zsandár, mind gyalogol, négy a kerék, egy se dolog. Nyolcan mennek, nyomtalanul, de csak Imre hontalanul. Alsó sövény deszkára lötve fekszik szegény összekötve. Mellette ül anyókája, s nézi hosszan utoljára. Elfogták víz tatár Imrét, erdők hirdették a híreit, híres erdők, híres megyék, izenték, hogy fejét vegyék. Miért nem lehet kiáltani, s kiáltással megváltani? Ketté törték a puskáját, mint a puszták szabadságát. Mit tudják azt a zsandárok, hogy a magyar puszta árok? Nem csak árok, de ősi sír. Fölötte száz anyók a sír, aki abba beleesik, nevét a szelek megesik. Nem úgy, mint a zsandárokét, nagy könyvbe írják azokét. Egy se ül az a szekérre, idegen mind, más a vére. Viszik tatár Imrét kötve. Anyókája, mintha nyögne. Döcög lassan a nagy szekér. Itt-ott véres a falevél. A könnyed kék letagadni, vagy a szívnek meghasadni. Elhervadok, mint a levél, mint ősszel a nyárfa levél. Nyárfa levél hideg nyar, én meg a szerelem. Elhervadt én a végliget, sárga köttől halt meg a lomb. A tájon, hol a néném dol, kicsi hőfelhőke volunk, majd lassan terül, s lengve megáll. És ibolya színű vadhalál lesz belőle. A szél se fúl. Az árpa is roskat fakulva, s a nép, aki árpát kaszált,
fekszik mellette vakulva. Kezük görcsbe, szájuk vért mélt. Így elmúlnak el szegényként. Köröttük patron és penész. Torhajós föld lesz az ágyuk. S ha jön messze szakadt fiúk, nem talál többé reájuk. A liget, az út, az otthon elvesz. S az úton csend lesz. Végtelen csend lesz. Hallgatnak a lila színű dombok. Alkonyodik. Elválik és összefonódik a szúnyograj, s esti énekét elsírván pihenni tér, mint a régi-régi dolgok. Csak a ló horkant, csak az öregember aggódik, s körözi a lóbot pár nagy cselebogár. Kilincskoccan halkan. Az utcahajtó. Nyilván áll belül valaki, bánata van, vár. Vénfalú, kedves, te régi, aludj már. A szekér úton lassan kihűl a por. Lépek benne. Vágyaim kézen fognak. És mintha otthon járnék. Akácfasó. És körülöttem régi emlékeim zokognak. Öreg udvar. Violák. Egy sárga lepke szám. Méla juhászokkal. Jön a mezőny gyalú után. Halkult emléke már. De én. És örökre fáj. Vén falum, aludj el. Én is aludnék. Aludj már. Thank you.
Egyszer volt szép az anyám tánca. Mikor kendőjét gyepre hányta a kórhány vizénére, puszta párdon. Bokázó lába pásztor tűznél, öles apám örömére szállt. Mint illat a világon. De gyönyörű lábával víg figurát eredő táncába ő segít. Csak mutatta ringó mozdulattal halálba járó őseit. Mert ugyanaz sírt fel a flótán, hogy meghaltak azok ima nélkül, nagy szakállal, apostrofán. S hajnalt tájban, lengő szélben, hogy fényillog két nyár szemében, elébe raktak 10 szál gyertyát. 6 másikat meg karikát. Közöttük anyám ott sugárzott, s kis csizmája lángot vert át. Az őségét most pásztorok fütyörgék. 2-2 felállott szérül, jelezve, hogy a csúfolt ős szép feje most halálba lévő. Voltak szemét, hogy bezárták, ezt a sirató örök búcsút a nyárfák alatt. Akkor meg, mikor sírtunk, közéjük lendült 6. apám is, kinek lépteit úgy mért az 5 táncoló, mint ki utolsó fordulattal az egész műve értelme. Mikor a gyertyát korigéltek, mi anyám eljárt a végét. Egy szálvirág körül koszorút táncol. A juhászok meg már csak nézték, hogy az égen holdballag állt. S csodája nagy fehér szemmel anyám lábának ballag állt. Mondják, hogy vannak kózva lelkek,
éjfélkor egyre hazajárnak, stört szárnyakkal a csend idején, az ablakok alatt megállnak. Szólnának, de nincsen nyelvük, hisz életük is néma volt. S véd a nyelvükről a szándék, a lázadás tüze. Földbe hony. Nem szólnak hát, csak állnak, jönnek, mikor harang kondul, ők az ősi magyar némák, miket megcsaltak bolondul. Jönnek, mert elmúlt az élet. A csont a húshoz már nem tehet. Jönnek. Széthull az enyészet, és mert tudják már, hogy vallani kell. Settengednek az ablak alatt, és csodálják, hogy benn a család alszik, amikor hegycsúcsától sír még él a vád. Ők virasztanak. Az élők félnek. Suttogják, hogy ezernyi hold ott remeg az ezüst holdban, éjfél hol, a kisüt a hold. Szegény pici Póri anyám, emlékszem rá. Régen este a seprűt meg a Bibliát a küszöbön keresztbe tette, hogy a síri lelket át ne lépjék, ha péntek éjre jött a szombat. És a temetők lépei kint az ajtón került felzakadtak. Árnyék kezüket kinyújtották, felükön nagy halotti kendő, s jelezték nekem, fiú gyermeknek, hogy nem suttog nekik az bendő. Most annyi eltűnt évek után, még fél az anyám, megcsavar előtt. Az élőktől a holtakhoz megyek, s fellázítom a temetőt. Hold sütve az ablakodat. Kívül áll egy fehér sereg. Csodálja mind, amikor majd szegény szememből könyvbe. Ha kiderül az ég, kéklő a messzeség. Kéklik, ami kéklik. Azután sötét. De hogyha fekete sem jár érte bánat, mint hogy lombja sincs fájdogáló fának, elkopik az élet, mint zsinór a bojtnál. Sírhatod magad, még csak bojt sem voltál. Hamadó parázsnak killódik csak üszke. Rosszul éget rajta. Nem volt kék a füstje. Dús András juhász volt,
már fekete a képe. Leásták pihenni le a fák tövébe. Fiatal volt. Mégis görbe volt a háta. Istenem, magyar volt. Szóljon, aki látta. Görbe árból a kocsi rúd, sok a könyv, és hosszú az út. Olyan hosszú, mint az élet. Add Isten, gyorsan élj! Szél vigyel kalapomat, könnyelje alapomat, világ húljon, csillag essen. Vesd majd alájuk a testem. Rövidítsd vagy fiad útját, és törd össze a kocsi rúdját. Fölöttünk csillagok vannak, és az út előttünk végtelen. Az esztendők lassan elfaragnak bennünket, és mint a fogyólomb, lehúlunk. Voltunk anyókák gondjai, és a messzeségek bolondjai. A csengőink édes hangjai elhallgatnak. Azon tűnődünk, a világ legszebb harangjai ezek voltak. Vége. Hazatérünk. Mentünk a magunk útján mindig magunk, azért lett fehér halunk. Meggörbültünk, mint a bodza. Felnézünk még, ha szél a csordazaját felénk hozza. Ilyenkor az útporában megfigyeljük, merre haza, és hogy merről hív a daluk szava. Igen. A daluk is hívnak. Búcsúzunk hát. És mögöttünk esték és emlékek sírnak. Testvére, te bárki fia, akárki légy. Ha útunkat járod, vess a nyomunkra virágot. Istenem életem, nem olyan gyönyörű, hervad kék korszámon, folydogál a könnyű. Az én poharamat bánattal töltötték, az én asztalomat búval telítették. Olyan vagyok rózsám, mint a száraz tarló, kinek a virágát levágta a sarló. Haza sem mehetek, nem is üzenhetek, arról tudhatjátok, hogy én itt elveszek,
hogy én már nem leszek. Fogyok én, hogy a csillagom. Rossz volt az élet, itt hagyom. Kiket szerettem, lehúltak. Hattyúvá vált minden emlék. Sírok. Hattyúim elúsztak. Szárjuk soha meg se lebben. Úgy úsznak a végtelenben. Ha valamelyik falu végén, utam végét elérem, rossz hátam, legyen a soké. S lábnyom, ami fut a réten, maradjon a bújd a soké. És testálom, hogy testemet a szelíd lesimölt kapja meg. S ha lesz még egy utolsó ingem, annak adom, ki ingyen emelt Szent Mihály lovára. Áldja meg ért az Isten. És azután nem sokára bálatom legyen a tájé, s dalom szilva virágé. Minek nekem téli ruha? Ne is adjál én Istenem. Csak ne hagyd, hogy Sinka Pista sokáig éljen idelen. Csontja le a sárba hújon, a sára nagy hóborújon, mesztelen lelkét emelt fel, ahol a szél sose jajunk, a te útra. Én Istenem, lenne egy őszi csilló, az egykori juhász legényt, ott aztán öleld meg szegényt. Révészem, révészem, vigyél át a vízen, a vízen. Révészem, révészem, vigyél át a vízen, a vízen. Túlsó parton két csónakon, mind a kettőt neked adom, révészem. Vigyél át a vízen, a vízen. Ne zavarj, lassan lépj ide, sír van itt. Itt nyugszik híve a jó szavaknak, és most sírját vakosra, csordat vakosra. Légy ide, és ítéld meg magad. Te is takostad, amíg élt. Szőke István Attila Sinka Istvánról a következőt írja. Anya balladát táncolt, búsboldogan ráncos idő repítette az égre fel,
titkos pillangó szárnyakon énekelt, és nézte a magyar mese, hogy fogan. Nagy utakról hazahozta a lába, gondja, bánata és makacs hite. A föld, a haza, a nép szeretete és a puszták páráló virágvágya. Ember volt, akinek jutott kevés szép, inkább a gond, a szegénység, nehézség, de versei a napot aranyozták. És életében a fényt kegyesen hozták, mert pásztor volt, költő volt, ősi oltár, a puszták fia, a fekete oltár. Reményik Sándor azt írja, barátaim, ha egy fénysugár lelketekig hullált a lelkemen, nem enyém ez a fény, csak bennem jár. Istennek köszönjétek, ne nekem. Ezért arra kérem önöket, ne tapsoljanak. Egy perces némasággal adózunk a legnagyobb pásztorköltőnek, aki 125 éve született. Köszönöm. Most pedig beszeretnénk mutatni a segítségünket. Meg szeretnénk mutatni azt, hogy a hajdúszoboszlói pásztorok ideálljak a tűnre. A hajdúszoboszlói pásztorok. A Hortobágy Debrecen tulajdona volt. És a körülötte lévő települések látták el mindig pásztorokkal a Hortobágyot. A pásztor az nem születik. Azzá lesz. És itt nevet-két példát tudok erre majd mondani. A nagyhortobágyi pusztának az angyalház része az, amelyik hajdúszoboszló területe volt. És itt most több olyan pásztor tudok megmutatni, aki most is ezen az ősi pusztán szolgál. Dele Gyula bácsi. Tóth Gyula bátyám, aki Hortobágy örökös pásztoraként a bátyával, Tóth Lajossal, aki nagyon jó barátunk volt, Rász Gyurival együtt, angyalházán legeltettek. Rénagy János, tehát ő a múlt,
meg majd időt is mondom, ő is amúgy. A jövő pedig B. Nagy János magakarti juhász. Ez azt jelenti, hogy a saját nyájára vigyáz, viszont a kisebb gazdáknak 10-20-30 darab juhát még felvállalja. Jákob Dani, aki asztalos végzettséggel odaszegődik B. Nagy Jánoshoz, aki fogadott fiaként kezeli őt, és most már teljes értékű társ, hiszen ugyanakkor a nyája van, mint a számogó, számogójának, ugyanannyi lova is van. Ők is angyalházán, még mindig angyalházán legeltetnek. Gyertek elő! A táncosaimat hadd mutassam be! Gyönyörű Zsiga! Kéne gyerezzem el! Gyönyörű Zsiga, aki nem csak táncos, de vőfé is. És 10 éve vállalta az fel, hogy ezt a régi mesterséget nem hagyja feledésbe, és a Kárpát-medence vőfélyeit 2 évente összehívja, hogy felélessze ezt a mesterséget. Simándi Laci, ő a hajdúszomoszlói Bocskai Múzeumnak a munkatársa, és egy hagyományőrző csoportnak a vezetője. Akiket itt akarok megmutatni nektek, Terejde Lajos, Lajosnak, Fazekas Lajosnak, valamikor, amikor tanítványom volt, nem gondoltam, hogy ilyen komoly pásztorember lesz belőle, nem csak belőle, hanem egy fiait is olyanná nevelte. Nagyon sokat segít a lovasnapok alkalmával, hogy minél jobb és minél szebben tudjuk megünnepelni ezt az olvasnapokat. Itt van a koridő is még köztük Mezei Imre, aki Erdőtüllőn él, de hajdúszomoszlói ember is, de jelenleg is az angyalházi tisztákon legeltet. 12 éves korában szegődik el ahhoz a Farkas Sándor bácsihoz, a Farkas család hosszú évekig az angyalházi tisztákon legeltetett. És ő egy utolsó ilyen tagját a családnak még 12 éves korában hozzászegődik. Molnár Mihály, aki léptél előre. Molnár Mihály, aki, hogy azt tudják, hogy ki az. Szőnyi Sándor bátyámnál volt juhász, jelenleg is az angyalházi pusztán legeltik. Nagy László. Nagy László pedig Tóth József barátunk, aki szintén Holtobár örökös pásztora, annak a nyugdíja után, nyugdíjba menete után vette át a szolgálatot. Jelenleg is a Holtobágyi Nonprofit Kft.-nek a Racka és Merinói törzsállományának kísérője. A fia Nagy Bence, akit megint olyan, hogy példaképet kapott az apjától, és hát ide járt ki. Mindenképpen adós vagyok még a vetítéssel.
A filmet a Dunatáj Félén készítette Bali János barátom. A koreográfiát Mihály Gábor Misi, akadémikus barátom, és az Állami Népi Együttesnek a vezetőjeként készítette el, és az Állami Népi Együttesnek a tagjai elevenítették meg ezt nekünk. Beszélnem kell még erről a szoborról. A szobor az Kő Pál barátom alkotása, aki Kossuth-díjas nemzetművésze, Munkácsi-díjas szobrászként és a Képzőművészeti Egyetemnek a rektorhelyetteseként nagyon sok szobrot készített, de amikor ezt a szobrot elkészítette, akkor tulajdonképpen lelki testvéremé vált. Ő csinált ezt a szobrot, én meg megcsináltam ezt az előadást. És egyszer csak találkoztam. Ez a szobor ugyanúgy azt fejezi ki, amit én próbáltam itt a segítségeimmel. Nem a lázadót, nem a politikust, hanem az érző idegvégződésekkel rendelkező embert próbálta megformálni. Ehhez viszont két nagyon komoly segítségem volt még, Berde Sándor és Berde Saci, aki végül is a szitelájukkal adták a hangulatot, álljátok, a szépen tanulóba álljátok. Bocsánat. És tulajdonképpen itt azért is akartam mondani, hogy a költők azok egy olyan barométerrel rendelkeznek a szervezetükbe, hogy előre látják a jövőt. Sinka István 1933-ban a Tüzes Galamb című versében így látta Európát és benne Magyarországot. Égtől és földtől elhagyatva ezt a sorsot csak erős szív kapja. Rettentő örökviadalnak magának. Távol mindenkitől. Így kell itt egyre megszépülni embernek, s így itt magyarnak. Ó, nem mondom, mint a más népek fiaik, az nem volnának szépek. Nagy kérdezők, híres álmosok itt Európa bőrében. De ők nem úgy, mint én. Nem úgy, mint nép elhagyottak. Nem úgy magányosak. Egymásban mégiscsak közös az útjuk. Égig csak lármájuk, ha rám tekintsz, s velem együtt népemre az ég. Összebújnak, s úgy zúgnak, mint sziklakövén zúg az óceán. Égtől és földtől elhagyatva ezt a sorsot más nép nem kapja. Ez a sors csak a miénk. Egyedül. Erős szív kell hozzá.
az ilyen szívre az ég tüzes galambja. Megpihenni néha ráhepülni. Ezt a galambot várjuk, hogy Pius pápának és a dalai lámának a jövendőlése beteljesüljön. Ők azt mondták, ezt az értékeitől összezavart világot, ezt a mocsokban fertőző világot, Európa és a világ csak Magyarországról tisztulhat meg, mert a pilisbe ott dobog a föld szíve. Egy gyönyörű főnix madárnak kell itt felszállnia, amely a szabadságot elhozza felé. És hogy ez beteljesülhet, Vörös Marti Mihály a Gondolatok a könyvtárban című versében így szól. Mert testvéreim vannak számos milliók. Én védem őket, ők védenek engem. Nem félek tőled, sors, bármit akarsz. Ez az, miért csüggedni nem szabad. Rakjuk le hangyaszorgalommal, amit adjunk az ihlet óráin terem. És ha összehordtunk minden kis követ, építsük egy újabb korbábelét, még oly magas lesz, mint a csillagok. És ha benézzünk a mennyeknek ajtaján, és földi vérünk minden cseppje magas gyönyörnek lángjától hevültek, menjünk szét, mint a régi nemzetek, és kezdjünk újra tűrni és tanulni. Ez hát a sors, s nincs vég semmiben? Nincs. És nem is lesz, míg a föld ki nem hal, s meg nem kövülnek élő fiai. Mi dolgunk a világon? Küzdeni és tápot adni lelki vágyainknak. Ember vagyunk, a föld s az ég fia. Lelkünk a szárny, mely ég felé viszen, s mi ahelyett, hogy törtetnénk fölfelé, unatkozunk, s hitvány madárgyanánk, posvány iszapját szopva érdegélünk. Mi dolgunk a világon? Küzdeni erőnk szerint a legnemesnekért. Előttünk egy nemzetnek sorsa áll. Ha azt kivittuk a mély süllyedésből, s a szellemharcok tiszta sugaránál oly magasra tettük, mint lehet, mondhatjuk, térvén őseink korához köszönjük élet áldomásidat. Ez jó nagyság. Férfi munka volt. És ez Petőfi, a 200 éve született Petőfi így folytatja. És addig, addig nincs megpróbás. Folyvás küzdködni kell. Habár az élet munkáinkért nem fog fizetni semmivel. És a halál szemeinket szemét látcsókkal zárja le. S virágkötélen sejempárnán bocsájtja a sírmeire. Nagyasszonyunk, hazánk reménye, tekints a déli féltekére,
hús nemzetek csekély paránya, ítélve örök árvaságra, zokogva esdi. Mint pusztában a zsidókat hajtad, vezéreld, óvjad, segítsd a nyelvben bújtosókat. Vezesd a vándor énekes. Köszönöm az Istennek, hogy magyarnak teremtett. Köszönöm a szüleimnek, hogy magyarként neveltek. Köszönöm az áldott földnek, hogy ennem adott. Köszönöm a tiszta forrásnak, hogy nem szomjaztatott. Köszönöm a Teremtőnek, hogy gyermekeket és unokákat adott. Segítsd, Uram, őket. Legyenek magyarok. És most énekeljük el a szózatot. Hozzánk az álma, zajló engelé.
királyfi gyűjti csámorát. Szűnik az átom, kiobogtok útja, szívünkön égi öröm lángolát. Jáv az úsz már gyűlöletnek árja, megáll a szikla, nem porlik tovább. Imádjuk az Isten, újra megtalálja. Köszönj ma népünk, üdvöd hajnalán! Nagyon köszönöm, hogy együtt lehettünk. Nagyon köszönöm. Megjelenésükkel ünnepé varázsolták ezt a hétköznapi délután. Kérem, vigyék haza ezeket a gondolatokat az otthonukba, és gondolják tovább. Isten áldjon, és Isten segítsen bennünket hazafelé a vezető úton. Viszontlátásra! Thank you.